Sziasztok! Egy újabb vloggal jelentkezünk Vietnámból. Megérkeztünk Ho Chi Minh Cityből erre a déli szigetre, ami Phu Quoc néven ismert. Dio Hayban a szigetről annyit érdemes tudni, hogy a Thai-öbölben helyezkedik el Kambodzsa partjaitól kb. 15 kilométerre. Most pedig épp a reggelinket fogyasztjuk a szállodában. Sikerült olyan szállást találnunk, ami viszonylag jó helyen van, a strandok megközelíthetőek, és magától a hoteltől tudunk majd robogót bérelni. A szállás neve M Village, és hogy kicsit beszéljünk a pénzügyekről, olyan hotelt foglaltunk, ami nem a legolcsóbb, nem a legdrágább, de igényes. 28 font per éjszaka per fő, ami olyan 13 000 forintnak felel meg, ennyibe kerül az itt tartózkodásunk reggelivel. Azért választottuk ezt a hotelt, mert nagyon tetszett a stílusa, hogy ilyen dzsungeles, meg ezek a kőházak. A szobánkról csak egy képet raktam be nektek, mert éjszaka érkeztünk meg, és másnap reggelre már is felborult a rend, mindenhol a szétpakolt ruháink hevertek, és nem volt túl esztétikus. A robogó bérlés itt is nagyon olcsó, akár csak Tájföldön, napi 2-3 ezer forint. Összességében a sziget még nem annyira felkapott turista desztináció, de már kezdik felfedezni, és az infrastruktúra fejlődése nagyon szembetűnő. Látjuk, ahogy húzzák fel a lakóparkokat, a luxusszállodákat és mindenféle szórakozó helyet. Most a strandra megyünk, és épp egy gyöngyfarm mellett haladtunk el. Ha érdekel titeket, hogy milyen egy gyöngyfarm, akkor nézzétek meg a videót, amit Halong-öbölben forgattunk. Mikor érdemes ide utazni? Decembertől februárig van itt a főszezon, mert ilyenkor van a legkevesebb csapadék, olyankor azért az árak is egy kicsit drágábbak, de mindenki meg fogja találni az igényeinek és a pénztárcájának megfelelő szálláshelyet. A március-április szintén egy nagyon jó időszak, mert a szállások már olcsóbbak, szuper jó az idő, kevés csapadék van, inkább az esti órákban jellemző. És májusban kezdődik az esős évszak, de ez is egy átmeneti időszak egy-két kisebb záporral. Dani elment hozni valami frissítőt ebben a forróságban. Nagyon szeretik itt a műanyagot, mint látjátok, mert a poharat még egy műanyag zacskóba is beletették. Ez aztán a környezetszennyezés. Itt szerettünk volna ebédelni a parton, úgyhogy bejöttünk ebbe az étterembe. Ez a bambusz pohár mindjárt jobban néz ki. Én egyébként répa-narancsúszt rendeltem. Dani sört iszik, hogy kicsit spoilerezzek a következő részek tartalmából. Dani már nem igazán fog alkoholt fogyasztani, ugyanis a következő részekben kórházba kerül, majd el fogom mondani, mi történt, és meg fogom mutatni, hogy néz ki egy vietnámi klinika. A kaja mindenhol nagyon finom volt, halat ettünk és paradicsomos tofut rizssel. Miután jól laktunk, robogózni mentünk itt a közelben lévő piacra. Itt csak végiggurultunk, megnéztük, hogy miket árulnak. Érdekes azt látni, ahogyan a helyiek élnek, miket esznek, milyen egy piac. Szerintem ez a piac nem igazán a turistáknak szól, ez inkább a helyiek egymás között, ahogy adnak, vesznek dolgokat. Többnyire a helyi termelők termékeit láttuk, egzotikus gyümölcsöket, húsokat, itt szárították a halat és más tengergyümölcseit. Képzeljétek el, van itt egy halszószgyár, ahova el lehet látogatni, megnézni, hogyan készítik a szószokat.
Állítólag érdekes, és azt mondják, hogy a világ legjobb halszósza itt készül. Láttuk azt is, hogy sokféle fűszert árulnak, és képzeljétek el, hogy van egy borsgyár is a szigeten. Itt nem álltunk meg jobban szétnézni, mert az éjszakai piacra megyünk este, és majd ott fogunk fűszereket venni. Jó, hogy most el tudtunk ide jönni és megnézni ezt a szigetet. Most még egész autentikus, de pár év múlva lehet, hogy teljesen másképp fog kinézni, ugyanis ahogy robogóztunk, mindenhol láttuk a plakátokon a látványterveket. Az emberek többsége a tipikus turistás helyeket keresi, de mi néha letérünk a járt ösvényről, hogy lássuk, mi van azon túl, hogy megtapasztaljunk bizonyos dolgokat. Mikor Tájföldön jártunk, ott is elmentünk Koh Samui és Kokod szigetére, az utóbbi abszolút nem annyira ismert hely, pedig nagyon egzotikus és különleges, ajánlom azt a videót annak, aki még nem látta. Vietnámba pedig még kevesebben jönnek el, de nagyon érdekes világ ez is, és ha magatoknak szervezitek az utat, akkor sokkal izgalmasabb és költséghatékonyabb lehet. Úgyhogy merjetek kilépni a komfortzónából és vágjatok bele. Ne aggódjatok a nyelvi akadályok miatt sem, mert a helyiek sem beszélnek túl jól angolul, de megértetik magukat. Az út az valóban hosszú, de ki lehet bírni. Azért egész szép távokat mentünk, ahogy így robogóztunk nap mint nap, most pedig megállunk egy szupermarketben szétnézni. Megérkeztünk a King Kong Marketbe. Annak nem nagyon örültem, hogy a boltba nem lehetett bevinni a táskát, azt le kellett adni a lopások miatt, és amikor kijöttünk, akkor kivehettük a szekrényből, ahova be kellett rakni. Ezt nézzétek! Csomagolt csirkelábak és egyéb furcsaságok a polcokon. A levadászott vadon élő állatokat, beleértve kígyókat és más egzotikus lényeket is árultak alkoholos italok összetevőiként. Ez nem volt annyira szimpatikus, de hát nem vagyunk egyformák, más kultúra. De a pozitívum az, hogy jó édességek voltak, és a kozmetikai részleg is nagyon tetszett. Itt vettem ezt a mocsás arcpakolást, és ez nagy kedvencem lett. Ezután visszamentünk a szállodába lezuhanyozni és átöltözni. Tetszett nekem ez a fakeretes tükör ezzel a kő dekorációval, szeretem a földszíneket. Most meg az éjszakai piacon vagyunk, és úgy jutottunk ide a szállodából, hogy rendeltünk egy Grab sofőrt. Ez olyan, mint az Uber, letöltöd a Grab applikációt, azon keresztül beírod, hogy hová szeretnél menni, és hívsz egy sofőrt. Piacon mindenféle street food ételeket árulnak, szuveníreket, fűszereket. Itt mutatom Daninak ezeket az óriási élőlényeket, mert nem láttam még őszintén szólva így kirakva ekkora állatokat.
vettünk borsot, amit azóta is használok itthon a főzéshez. A piacon vannak scammerek is, vagyis csalók, akik próbálják átverni a nyugati turistákat, hogy ők igaz gyöngyöt árulnak, még be is gyújtják, azzal próbálják eladni, hogy ez igazi, és nem lesz baj a tűztől, de ne dőljetek be ennek, azok nem igaz gyöngyök. Ez a srác pedig kézműves útlevéltartót készít, én és Dani is készítettünk egyet magunknak. Szerintem egyébként ez nagyon jó ajándék, minőségi is, és sokkal jobban néz ki, mint a sok hasonló, amit a fast fashion üzletekben árulnak. Most épp anyáét csinálja, neki vettünk egy ilyen útlevéltartót. Már azt sajnálom, hogy nem vettünk többet. Mára ennyi lett volna, hamarosan jön viszont a következő videó, amiben mutatom nektek, hogy milyen fakultatív programot foglaltunk, megyünk egy szigetre, snorkelezni is fogunk, ahol kipróbáljuk majd a víz alatti kamerát, és egy nagyon egzotikus akvaparkba is ellátogatunk. Ha pedig tetszett ez a videó, ne felejtsétek el lájkolni és feliratkozni a csatornánkra. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, sziasztok!